tengeri malacok vizeletét normális és kóros esetben is elég sok minden elszínezheti. Na most a tulajdonosok számára ez mindenképpen egy ijesztő dolog, és elsősorban ugye mindenképpen az szokott egy nagyon félelmetes dolog lenni, hogy ez véresnek tűnik. Az alapvetően le kell szögezni, hogy azért az semmiképpen nem a tulajdonos feladata, hogy ő ezt el tudja dönteni, hiszen nem rendelkezik az ehhez szükséges ismeretekkel, és nem lehet gyakorlatilag az ő felelőssége. De azért van néhány támpont azzal kapcsolatban, hogy pontosabban mondjuk el lehessen dönteni, hogy mégiscsak miről van szó. Szóval alapvetően az, hogy a tengeri malacoknak véres lesz a vizelete, az is egy gyakori és jellemző probléma. Ez lehet húgyúti problémák miatt, sokszor egyébként mondjuk nemi szervekből származó vérzést is vizeletnek vélnek a tulajdonosok, de emellett egyéb pigmentanyagok is elszínezhetik a vizeletet. Ezek lehetnek olyanok, amiket a tengeri malac elfogyasztott, ugye ezek szerencsére a legkevésbé veszélyes dolgok, például növényi pigmentek, akár például jellegzetes dolog a cékla, de például színezett tápokból származó pigmentek is felszívódnak és a vizelettel kiürülnek. Lehetnek olyan pigmentek, amiket nem kívülről fogyaszt el az állat, hanem az állat szervezetében képződnek. Ezek közé tartoznak például bizonyos porfirin típusú vegyületek. Egyébként általában az jellemző, hogy ezek a pigmentanyagok, amik mondjuk akár kívülről kerülnek be, akár az állat szervezetében képződnek, és kiülnek a vizelettel, ezek sohasem teljesen pirosak. Tehát a legtöbbször azért ez valamiféle, ugye a céklától egy picit lilás lesz, ezek általában ezek a úgynevezett endogén pigmentek, ezek inkább ilyen barnás-vörös elszíneződést okozhatnak. Ezek egyébként előfordulhatnak nagyobb mennyiségben normális esetben is, például a klorofil egyes lebomlási termékei is tudnak így kinézni, tehát hogyha nagyon-nagyon sok friss zöldet fogyaszt hirtelen az állat, az is elszínezheti a vizeletet. De sok esetben ezek az úgynevezett endogén, tehát a szervezetben termelődő pigmentek, ezek szövetlebontásra, szövetszétesésre utalnak, ami viszont már nem egy természetes dolog. Testtömegvesztésre, krónikus gyulladásos folyamatokra, esetleg daganatos folyamatokra hívhatják fel a figyelmet. Tehát összességében azt tudja az ember mondani, hogy ha a tengeri malacnak a vizet elszíneződik, akkor inkább kérjünk állatorvosi segítséget, akár konzultáljunk az állatorvossal, hogy sürgősnek minősül-e vagy nem. Hogyha valami élénk piros, tehát tényleg vérpiros, vagy cafatokat, alvadékokat tartalmaz, vagy a tengeri malac egyéb tünetet mutat, levert, mondjuk fájdalmat jelez vizeletürítéskor, az mindenképpen egy olyan dolog, ami egy sürgősebb kategóriába tartozik, azzal valószínűleg hamar állatorvosnak kell foglalkozni. Ha egyébként van egy jó általános állapotú malacunk, akkor lehet, hogy csak valami pigmentet ürít. De az is elképzelhető, hogy ez egy másik betegségnek egy kezdeti tünete. Tehát mindenképpen konzultáljunk állatorvossal, és az alapján lehet eldönteni, hogy ez igényel-e vizsgálatot, és hogyha igényel vizsgálatot, akkor ez mennyire sürgős. Azt is figyelembe kell venni, hogy ugye milyen alomba ürít vizeletet ez az állat, tehát nagyon sok esetben, főleg az ilyen természetes almok, ugye eleve egy picit ilyen barnás színűek, hogyha az vizelettel szennyeződik, az akár ilyen barnás-vöröses árnyalatot vehet. Tehát ami egy nagyon jó dolog, amit és otthon is ilyenkor meg kell tenni, illetve hogyha az állatorvossal konzultálunk, ő mindenképpen ezt kérni is fogja, hogyha ez kicsit is gyanús, akkor ezt a tengeri malacot ezt tegyük ki mondjuk egy fehér ronyra, vagy egy fehér pelenkára. És akkor fogjuk egyrészt látni, hogy valójában milyen színű vizeletet ürít, nem pedig azt fogjuk látni, hogy milyenre színeződik az alom a vizelet hatására. Illetve még egy dolog, ami esetleg otthon érdemes figyelni, hogy sok olyan pigment van, ami igazság szerint csak oxidációs folyamatok során válik valójában színessé. Legtöbbször ezek a porfirin típusú pigmentek, amik ilyen vöröses-barnára változnak oxigén hatására. Ami a gyakorlatban azt jelenti, hogy amikor a tengeri malac kiüríti a vizeletet, az teljesen színtelen, majd nagyjából egy fél-egy óra múlva egyszerűen a levegő oxigén tartalmától szépen bevörösödik, és ilyen rozsdaszínű lesz. És ezt is sokszor a tulajdonos otthon is tudja érzékelni, hogy fehér törölközőn a friss vizelet az átlátszó, később bevörösödik. A vér az nem később vörösödik be, az mindig élénk piros. A friss vér, bocsánat. Az alvadt vér az pedig sötét-vörös, és általában mondjuk alvadékokat vagy cafatokat tartalmaz. Ha cafatokat, alvadékokat látunk, az általában nem szeretem dolog, mert az nagyobb mennyiségű vér ürülésére hívja fel a figyelmet, illetve az sokszor az ivarszerből származik.